ein bisschen müde, aber ich fühle mich gut. Ja, da kommt ihr viele Aufgaben. Elsősorban nyelvi csoportoknál, ahol alacsonyabb a részvevők száma, tudják jól használni a videó és hanghívásokat indító és fogadó alkalmazásokat. A digitális oktatás első tapasztalatai pozitívak, mondta Helyma Józsefné, a Szekszárdi Garai János Gimnázium vezetője. A digitális oktatás egy olyan folyamat, amit a tanárok és diákok is állandóan tanulnak. A Szekszárdi Garai János Gimnáziumban közel 250 csoporttal, a 7. osztálytól a végzősökig bezárólag kell napi szinten tartani a kapcsolatot, és az órarend szerint megtartani az órákat. Az első hét tapasztalatai, hogy a diákok örömmel vesznek részt a digitális oktatásban. Az órák pontosan kezdődnek, akár felelésre és óra közbeni számonkérésre is van lehetőség több alkalmazásnál. A hét lejárta után pedig a tanárok közösen megbeszélik az addigi tapasztalatokat, hogy fejleszteni tudják a tantermen kívüli oktatás hatékonyságát. Mi órarend szerint tanítunk, tehát azt kértem a kollégáktól, hogy az óra rendszerinti tanítás legyen. A hétvégén szeretnénk összegezni a tanításnak az eddigi különböző formáit, és akkor valamilyen kereteket meghatározni. Akkor ott egy meghívót elküldök a partnernek. A partner azt megkapja azt a meghívóját a megfelelő felületén keresztül. Üresek a folyósok a Tolnai Szent István Gimnáziumban. A tanári kar a számítástechnikai szakemberek bevonásával azon dolgozik, hogy minél hamarabb működőképes legyen a távoktatási rendszer. A pedagógusok azt remélik, a gyerekek felelősségérzete megnő önmagukkal és feladatuk ellátásával szemben, hiszen csak így lesz lehetőségük tudásuk fejlesztésére. Nagyobb önállóságra és főleg felelősségtudatra van szükség a részükről, hogy valóban tényleg értelme legyen ennek a digitális oktatásnak. A tanárok kreativitását is próbára teszi a helyzet. Novotny Bán Erzsébet azt mondja, folyamatosan érkeznek a megoldási javaslatok. Hamarosan az új helyzethez igazított órarend is napvilágot lát. Megpróbáltuk azt, hogy az órarendhez igazodva minden kollega akkor küldött, vagy vette fel a kapcsolatot, küldött valamit, vagy üzenetet, vagy Skype, vagy valamilyen formában a Facebook csoportban vették fel a kapcsolatot, amikor órájuk volt. Hát ez most nem annyira működik még, valószínűleg ez így nem lesz igazán jó. Tehát ezen dolgozunk most, mert van néhány javaslat, ötlet, hogy hogyan próbáljuk átdolgozni, hogy ne legyen áttekinthetetlen a gyerekek számára. A legfontosabb, hogy a lehetőségekhez mérten teljes értékű tanévet tudjanak zárni, mondta az igazgatónő. A mostani tapasztalatok pedig beépülhetnek a jövő esztendők oktatási rendszerébe.